Mi magunk is, a polgármesteri hivatal, akárcsak a sajtó néhány perccel ezelőtt magánszemélyek Facebook értesítéseiről tudtuk meg, hogy mi történhetett. Valószínűsíthetően az éjszaka. Itt a Mátyás szobor hátánál, illetve a szobor talapzatának a hátsó részét ugye leöntötték festékkel. Ennek érdekében azonnal riasztottuk a városi rendőrséget, megyei rendőrséget, helyi rendőrséget, akik már elvégezték a helyszínelést, illetve ebben a pillanatban magának a festék minőségének a beazonosításáért várjuk a kriminalisztikai osztály képviselőit. Már a kollégák a műemlékvédő főosztályról elmentek és megírják a büntetőjogi feljelentést, hiszen egy A-kategóriás műemlék megrongálásáról beszélünk, ezért börtönbüntetés jár, börtönbüntetést maga után vonó bűncselekmény. Én azt gondolom, hogy amennyiben nem, hát ugye símaszkal a fejüken követték el az okos, idézőjelbe tetten okos elkövetők, úgy ebben az esetben a két kamera mindenképpen segítségünkre lesz. A két térfigyelő kamera, amely ide irányul a tettesek beazonosításában, amennyiben nem, úgy várjuk el azoknak az esetleges bejelentőknek a segítségét, illetve tanúknak, akik az éjszaka folyamán erre jártak és bármit észleltek, gyanúsat, illetve bármilyen információval segíteni tudnak abban, hogy személyeket is beazonosíthassunk, hiszen ebben a pillanatban, mint mondottam, ismeretlen elkövető ellen lehet ezt a feljelentést megtenni, és fogjuk is megtenni. Tehát akkor a következő 1-2 napban le is takarítják? Mindenképpen Kolozsi Tiborral, aki a műemlék restaurálásában részt vett, már fölvettem a kapcsolatot, ő ma Budapesten van, holnap reggelre ér vissza, és addig azt ígérte nekünk, hogy megkeresi azt a hatóanyagot, amellyel az aradi szobor letakarítását is nagyon jól, hatékonyan és mindenféle maradandó károsodás nélkül sikerült letakarítani. Ehhez viszont ő meg kell érkezzen, és személyesen is meg kell nézze, hogy mennyire hatolt be a kőtalapzatba ez a festék, mennyire vastag, és ennek függvényében kell eldöntenie azt, hogy milyen módszerrel lehet minél gyorsabban, minél hatékonyabban és minél kisebb kárt okozva eltávolítani ezt a festéket. Én hogy fogom fogni a pontot, hogy nem van, hogy akarok leírni.